Hogy is megy? Hogy azt mondja? Féli azt mondta, harc van, győznünk kell, éjfiúk, utána mám, és csak úgy győzünk, ha nem adjuk fel. Már a harc, míg az arc, csak így tovább, rajta mind! Éjfiúk, utána mám, ha úgy tűnik, hogy nincs tovább, menjünk, bírja még tovább, hát jó fiúk, utána mám, nem tovább, csak így tovább, nem tovább, hosszú út vár ránk, ám mi nem félünk, éjfiúk, utána már, s majd a csúcson fenn, még ha nem légszünk, győzelem jár velem, csak így tovább, éjfiúk, utána már, ha úgy tűnik, hogy nincs tovább, menjünk, bírja még a láb, hát jó fiúk.